Szeretettel köszöntünk mindenkit itt Magyarország déli határa mellett, amely egyben az Európai Unió déli határa is. Évek óta úgy élünk, minthogyha egy folyamatos, permanens háború zajlana. 2013-ban én már azért lettem polgármester, hogy ez ellen a migráció ellen küzdjek, harcoljak, és ez nem pártpolitikai kérdés volt, nem erről szólt, hanem egyszerűen az életünkről szól ennek a határnak a védelme. 2014-ben ezért hoztuk létre az Ásodhalmi önkormányzati mezőőrséget, mert ez a határ teljesen nyitott volt. A határőrség megszüntetése óta senki sem őrizte ezt a határt. 2014 és 2015-ben több százezer illegális bevándorló vonult itt rajtunk keresztül, és velük szemben csak néhány mezőőr kollégámmal védtük ezt a határt, aztán 2015-től már szerencsére megérkeztek a magyar rendőrök és katonák, illetve megépült az itt látható és azóta is nagyon fontos küldetést teljesítő határzár kerítés. A migráció azonban nem ért véget. Mind a mai napig folyamatosan jönnek, minden héten elfogunk nagyobb csoportokat, és továbbra is szinte kizárólag fiatal, katonaérett férfiakról van szó. Néhány nappal ezelőtt szintén sikerült elfogni egy ilyen csoportot, és a migránsok által elhagyott telefonban ilyen üzeneteket láthattunk. ركابك يا خالد فادي وصلوا بخير وسلامة، الله يعطيك العافية. 19/10/2019 عدد كيوس، تحياتنا لك، الله يعطيك العافية يا خالد. Szintén ugyanebben a telefonban találtunk egy olyan videót, amelyen azt mutatják meg egyfajta oktatófilm jelleggel, hogy hogyan jutnak át ezen a határkerítésen. Nézzék meg ezt is, ilyen videókat küldözgetnek egymásnak. احنا جل مخلوق مأسود، احنا اسياد الحدود، واللي بده يعادينا نمسح اسمه. És akkor most nézzék meg azt is, hogy mi, illetve a kollégáim hogyan fogják el rendszeresen ezeket a migránsokat éjszaka az erdőben, hiszen ez egy olyan háború, ahol rendkívül nagy szükség van azokra az ásodhalmi kollégáimra, önkormányzati mezőőrökre, akik jobban tudnak nyomot olvasni, mint az apacs indiánok, és jobban ismerik ezt a 122 négyzetkilométernyi területű hatalmas erdős vidéket, mint bárki más. Ők ketten így fognak el 11 közel-keleti migránst, és egyébként is jellemző, hogy általában legalább 10-szeres túlerővel találjuk magunkat szembe az erdő mélyén. Mennyien vannak? Sokan. Mi? Jó, maradj! Hello, hello, sit down! Hello, sit down! Shut up! Nézzék körbe kamerával! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Passport. Várj! És még mielőtt újra lennének olyan kommentek, mint egy korábbi hasonló témájú videóm alatt, szeretném felhívni arra figyelmet, hogy nem egyetemistákat, nem mérnök hallgatókat láthatnak ezeken a felvételeken, nem őket szoktuk elfogni, hiszen a telefonjaikban találtunk korábban lefejezős videót, ahol éppen valahol, mondjuk talán az Iszlám Állam területén éppen lefejeznek valakit, de most néhány nappal ezelőtt az egyik migráns által elhagyott telefonban például egy olyan videót találtunk, ahol egy
Hát hogyan is fogalmazzam meg úgy, hogy a YouTube-on is fölmaradhasson ez a videó, egy közel-keleti fiatalember éppen fajtalankodik egy szamárral. Ezt a videót most itt nem tudom bemutatni, de néhány képkockát a torockai.info oldalamra azért felteszünk belőle, tehát akit érdekel, az nézze meg ott. Egyébként nyilván teljes videót azt nem ajánlom senkinek, hogy meg akarja nézni, annyira undorító, annyira visszataszító. Tehát fontos azt tudni, hogy akik most ide bejönnek, egy egészen más civilizációból érkeznek. Beírtam a barátunknak pastú nyelven, hogy jött át a kerítésen. Nézd meg! Olvasd el! Pastú... No university. No? No college. Nem tudsz írni, write, read? College no, I'm no. Ez szuper. Mérnök urak. A barátjának is kérdezz már meg a barátját is. Már megkérdezem a barátját. Te olvasni, read, write, ezt látod? No, no, Ez mi? Írni? No. Nem tudsz írni, olvasni? És mit akarsz Nyugat-Európába? Problem. Problem az, you are problem. Afghanistan problem. Nem Afganisztán, you are problem, you are illegal. Go back home, oké? Okay? És ez a háború, ami itt zajlik egy multikulturális Európa, egy kevert társadalom érdekében, ez nem véletlen. Hallgassák csak meg Ylva Johanssont, az Európai Unió belügyi biztosát, hogy mit mond mindenről az Európai Parlamentben. Migration is part of what makes our continent prosper. Last year we had more than 3 million migrants that got their residence permit in the European Union. More than 1 million came here to work. Last year almost 700,000 previous migrants become EU citizens. We have a lot of migration to European Union, and we need that. Az előbb hallott Ylva Johansson, az Európai Unió belügyi biztosa, egyébként egy svéd balliberális politikus. 2019. októberében, amikor megkérdezték arról, hogy vajon az Unió, az egész Európai Unió szintjére akarja-e emelni a svédországi migrációs politikát, amelynek következtében gyakorlatilag egy állandó bandabűnözés, állandó bűnözői klánok által terrorizált lakosság képe jelent meg Svédországban, akkor Ylva Johansson, az Európai Unió belügyi biztosa a következőket válaszolta. Büszke arra, hogy Svédország ennyi menekültet befogadott. Eközben Svédországban elszabadult a pokol. Első vagy másodgenerációs bevándorlókból álló bűnbandák tartják rettegésben az országot. A lövöldözések, a robbantások, gyújtogatások és a leszámolások mára a svéd mindennapok részévé váltak. A szexuális bűncselekmények száma 10 év alatt több mint a másfélszeresére, évi 4200-ról 6700 esetre nőtt Svédországban. Naponta átlagosan 5 nemi erőszak történik csak Stockholmban, a Budapestnél kisebb svéd fővárosban. Az Európai Bizottság éppen napjainkban mutatja be azt a cselekvési tervet, amely a bevándorlók befogadásáról, integrációjáról szól. Ennek kapcsán vizsgáljuk meg közelebbről, hogy az Európai Unió által vágyott multikulturális birodalom valójában működött-e valaha a történelem folyamán, és működhet-e napjainkban. A gondolatot valójában eredetileg Richard Coudenhove-Kalergi, a pán-európai eszme megfogalmazója találta ki még 1923-ban, amikor megjelent a Pán-Európa című kiáltványa, amely megalapozta a Pán-Európa mozgalom, később pedig az Európai Unió alapjait és eszmeiségét, még az Európai Unió hivatalos himnuszának is Kalergi javasolta az örömódát. Kalergi szó szerint a következőket írta. A távoli jövőben az ember hibrid lesz. A mostani rasszok és kasztok áldozatul esnek a távolságok és az előítéletek legyőzésének. A jövőben megjelenő eurázsiai negroid fajta külsőleg az ősi egyiptomiakhoz lesz hasonló, a népcsoportok közötti sokféleséget felváltja a személyiségek közötti sokféleség. Nézzük meg hát akkor a történelmi példákat. Ugye Kalergi az ősi Egyiptomot említette, és meglehetősen találó volt a párhuzam.
A 4000 évig fennálló ókori Egyiptomot ugyanis egy homogén népcsoport hozta létre, ez látszik a korai időszakból származó ábrázolásokon, amelyeken főként európid vagy más néven a kaukázusi nagyrasszra jellemző vonásokat láthatunk. Domború arc, keskeny orr, többnyire egyenes szőrzet. Kezdetben a fáraók is egyértelműen a kaukázusi nagyrasszhoz tartoztak. Elég rátekintenünk az időszámításunk előtt 26. században élt Menkauré, vagy a Krisztus előtti 16. században élt első Jahmész arcára. Az időszámításunk előtti 14. században élt Tutenhámon fáraó, valamint apja, Echnaton és nagyapja harmadik Amenhotep DNS profilját egy svájci tudományos központ nemrégiben rekonstruálta, és ebből a DNS vizsgálatból kiderült, hogy az említett fáraók az R1B1A2 nevű haplócsoporthoz tartoztak, ebbe sorolják a nyugat-európai férfiak több mint felét is. Mindez arra utal, hogy közös felmenőn osztoznak. Napjaink Egyiptomában a 21. században viszont alig a férfiak 1%-a sorolható ebbe a haplócsoportba. Az ókori Egyiptom fénykorában uralkodó fáraók tehát egyértelműen európai genetikai csoporthoz tartoztak, így nem meglepő, hogy számos ábrázoláson láthatóak fehérbőrű, sőt kékszemű egyiptomiak a köznépből is. Az évszázadok múlásával azonban Egyiptom egy multikulturális, kevert társadalommá változott, északról görögök, keletről szemiták, először zsidók, aztán később arabok, délről pedig Núbia felől feketék érkeztek az országba. Az ókori Alexandria egy igazi multikulturális ókori metropolisszá vált, ahol a világ minden részéből megfordultak emberek. Ennek megfelelően immáron az egyiptomi népet ábrázoló alkotások is egy vegyes etnikumú népességről árulkodnak. Végül a fáraókra is igaz lett ez a multikulturalizmus. Az ókori Egyiptom virágkorával ellentétben a hanyatlás korában már számos fáraó, például egy núbiai dinasztiából, a kusita uralkodók közül kerültek ki, itt például Sabakó fáraó arcán inkább fekete afrikai vonásokat figyelhetünk meg, a fej hosszúkás, az orr széles, az ajak vastag és az arc előreugró. És ahogy az évszázadok alatt egyre inkább multikulturálissá vált Egyiptom, azzal egy időben hanyatlani kezdett az egykor virágzó és erős birodalom. A multikulturális birodalmak valójában, legalábbis a történelmi példák is ezt mutatják, hosszú távon fenntarthatatlannak bizonyultak. Létezhetett ugyan multikulturális birodalom, de csak úgy, hogy valójában ott valamelyik népcsoport, etnikum, rassz, vallás, kultúra uralta és elnyomta a többit. Ezt láthattuk Dél-Afrika esetében is, amely gazdaságilag virágzott az apartheid alatt, de ez a feketék elnyomásával, a fehérek uralmával párosult. Az 1994-es demokratikusnak nevezett fordulat óta azonban egekbe szökött a bűnözés, zuhan a gazdaság, és végül a feketék kezdték elnyomni a fehéreket, akik 10 000-ével menekülnek el az országból. Tulajdonképpen az Amerikai Egyesült Államok az első olyan kísérlet, amikor a teljes egyenlőségre hivatkozva vagy alapítva szeretnének egy multikulturális birodalmat felépíteni, megteremteni. Függetlenül attól, hogy már a szabadkőműves alapító atyák is ezt az idealisztikus álmot tűzték ki célul, valójában az amerikai birodalom addig tudott jól működni, erősödni, és addig volt nyugalom, viszonylagos nyugalom az országban, ameddig a fehérek hegemóniája érvényesült. Jelenleg, amikor már ténylegesen megpróbálják az egyenlőséget megvalósítani, valójában elszabadult a pokol az Amerikai Egyesült Államok utcáin, anarchia, faji erőszak, összecsapások, tüntetések folyamatosan zajlanak, csak most már nem a Ku Klux Klántól rettegnek, hanem a Black Lives Matter, tehát a fekete életek számítanak mozgalom aktivistáitól, az antifáktól, vagy azoktól a fekete felsőbbrendűséget hirdető csoportoktól, akik már fegyveresen is megjelennek a közterületeken, és most már fehér embereket érnek inzultusok, illetve támadások az utcán. Itt például éppen egy idősebb, fehérbőrű Trump szimpatizánst támadnak meg.
A multikulturális kevert társadalom valójában egy működésképtelen utópia. A történelem során, amikor hirtelen nagy tömegben egy egészen eltérő kultúrájú, vallású, vagy akár más rasszhoz tartozó nagy népcsoport bevándorol, megérkezik egy országba, akkor ott általában a történelmi példák ezt mutatják, hogy nagyon komoly konfliktusok, feszültségek alakultak ki, és végül vérontáshoz vezetett ez a tömeges bevándorlási folyamat. Nézzünk csak két történelmi példát. A muszlim mórok a 8. században megszállták az Ibériai félszigetet, és bár kezdetben toleránsan álltak a helyi keresztényekhez, végül 700 évnyi békétlenséggel, véres összeütközésekkel járt a multikulturális Spanyolország. És bár végül a keresztények kiűzték a muzulmán mórokat, ám a látszólag kereszténnyé vált, helyben maradt mórok leszármazottai, a moriszkók sohasem olvadtak be. Fernand Braudel 20. századi francia történész a következőket mondta róluk. A moriszkók beolvaszthatatlanok maradtak. Spanyolországot nem a faji gyűlölet vezette, hanem a kultúra, a vallás gyűlölete. És gyűlöletének kitörése valójában tehetetlenségének az elismerése. A moriszkók vidéktől függően 1-2-3 évszázad elteltével is megmaradtak a hajdani móroknak. Mindent megőriztek. Ruházatukat, vallásukat, nyelvüket, bezárt házaikat, mórfürdőiket. Elzárkóztak a nyugati kultúra elől, és ez a vita lényege. És ugyanígy vezetett állandó konfliktusokhoz, feszültségekhez a 18.-19. századi tömeges zsidó bevándorlás Közép-Európában, amely aztán a 20. században nagyon durva, véres konfliktusokhoz vezetett. Mert nem az a probléma, hogyha néhány más kultúrájú, más vallású, más rasszhoz tartozó ember beköltözik egy országba, hiszen egy-két generáció után akár integrálódni tud, asszimilálódni tud a többségi társadalomhoz. De hogyha hirtelen nagy tömegben érkezik egy ilyen más kultúrájú, bevándorló népesség, akkor az a történelem folyamán mindig feszültségekhez, konfliktusokhoz és végső soron frusztrációhoz vezet. És még egy homogén társadalomban van kohéziós, összetartó erő, például a nemzettudat, a közös gyökerek, addig egy ilyen kevert, multikulturális társadalom inkább szétfeszül, a frusztráció állandóan jelen van, és mindez mellesleg történelemhamisításhoz is vezet. Amerikai iskolákban széles körben terjesztik például, hogy Hannibal Barcas, kartágói hadvezér is fekete volt. Így ábrázolják őt sok kiadványban világszerte, és így mutatják be számos amerikai iskolában a gyerekeknek. Ehhez képest nézzük meg, hogy hogyan nézett ki Hannibal a korabeli, kortárs római ábrázolások szerint. Vagy most például napjainkban az úgynevezett Black Lives Matter, fekete életek számítanak mozgalom köreiben rendkívül népszerű az az őrültség, hogy Beethoven, a német zeneszerző valójában fekete származású volt. A helyzet az, hogy általában ezeket a történelem hamisításokat éppen olyanok találják ki, akik maguk személy szerint is egy multikulturális környezetből származnak, és tulajdonképpen a saját frusztráltságukat szeretnék kompenzálni ezekkel a történetekkel. A bécsi Humanitás szabadkőműves páholy tagja, Kalergi maga is multikulturális közegből érkezett. Félig japán, félig osztrák, cseh, magyar ősökkel rendelkezett, a felesége, aki nagyon komoly hatással volt rá ideológiai, politikai értelemben is, Ida Roland Klausner pedig Bécsben született zsidó színésznő volt. Kalergi valójában a saját frusztráltságát vetítette ki egy egész kontinensre. A multikulturális közegből származó Kalergi revansot akart venni az akkor még viszonylag homogén Európán. Sötét terve napjainkban kezd valósággá válni. Az a tény, hogy az úgynevezett Kalergi díjat 2010-ben Angela Merkel, német kancellár vehette át, én azt gondolom, hogy senkit nem lep meg. Az az információ már sokkal inkább érdekes, hogy a Fidesz kormány, amely a Kalergi terv és az úgynevezett Soros terv között nyilván nem ok nélkül egyenlőségjelet tesz, az elmúlt években is közpénzzel támogatta Kalergi ma is létező szervezetének magyarországi tagszervezetét, a Nemzetközi Páneurópai Uniót.
Az Emberi Erőforrások Minisztériuma évente átlagosan 1,5 millió forintot fizetett az Egyesületnek, elsősorban konferenciák rendezésére, de szintén magyar közpénzzel támogatja a kalergi szervezetet a Bethlen Gábor alapkezelő is, amelynek valójában a határon túli, tehát az elszakított magyarság támogatása lenne a fő feladata. Feszültségekkel teli multikulturális birodalom helyett valójában mi a megoldás? Van megoldás, és ezt éppen egy feketebőrű ember mondja ki. A Franciaországban született, de ősei földjére, Afrikába visszatért Kémi Szebá pánafrikai vezető szerint sem működőképes a multikulturális birodalom, ő legszívesebben hazavinné Afrikába az Európába már bevándoroltakat is. Moi, c'est une question de fond, en tant qu'Africain, que je me pose. Est-ce que quelqu'un qui est parti de son pays pour risquer l'enfer en Occident, est-ce qu'il ne serait pas plus intelligent, est-ce qu'il ne serait pas plus sain et plus stratégique de ramener ces derniers dans leur pays d'origine et dans un cadre d'accords bilatéraux avec les États, parce que nos dirigeants aussi ont une responsabilité. Moi, si je suis chef d'État, j'aurais honte de voir ces images-là. Je me sentirais humilié de voir des gens, des ressortissants de mon pays qui se noient à la mer pour aller dans des pays qui ne sont pas forcément mieux que les nôtres, contrairement à ce qu'on veut nous faire croire, et dans lesquels ils vont vivre des conditions. Az óriás cégeknek, a multiknak pedig a tömeggyártáshoz a gyártósorokat oda kell telepíteni, ahol ők az olcsó munkaerőt látják, és nem az olcsó munkaerőt kell Európába behozni. Itthon pedig az önállátás mellett a minőségi, magas minőségű réspiaci termékekre kell specializálódni, vagy például a biogazdálkodást kell támogatni, és mindehez tisztességes béreket kell adni, hiszen a minőségi terméket magasabb áron is el lehet a világpiacon adni. A kereskedelem ma már globális, a Földön már szinte nincsenek távolságok, senkit sem kell idehozni ahhoz, hogy működjön a kereskedelem. Európának a kutatás, fejlesztés, innováció területére kell összpontosítani, mert ebben évezredek óta mi vagyunk a világon a legjobbak. Nincs olyan gazdasági érdek, amely a multikulturális Európa mellett szólna. Ez valójában csak egy politikai akarat, a Kalergi terv aktualizált változata, amely ellen minden fronton harcolnunk kell.